Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokat, hogy mi újság velük, hol tartanak, hol tartanak. Hát igen, a kapcsolatukban, mert megvan egy dinamika ebben az ikerláng kapcsolódásban, nem annyira olyan, mint amiket lehet olvasni a neten, az nagyon-nagyon, úgy mondom, földi megközelítés, ez nem arról szól. Nem kizárólag arról szól, illetve az csak egy mellékszál, és azt lehet nagyon jól csinálni, és megélni az örömeit, és nagyon rosszul is, és csak a fájdalmait látni. Én ebben igyekszem segíteni, illetve amikor ezeket a videókat is csinálom, meg egyébként a beszélgetésekben, az egyéni konzultációkban is próbálom azt elmondani, amit én megtudtam a saját ikerláng utam során, és én úgy gondolom, hogy aki már találkozott az ikerlángjával, az a világ legnagyobb csodáját élte meg, és élheti meg, csak ezért másféle dolgokat kell tenni, mint amit emberi ésszel, hagyományos emberi ésszel el tudunk tenni, másféleképpen kell hozzáállni, és én így gondolom, én így tudom, így látom, és így élem meg a saját dolgaimat, ennek hatására jöttek le elő képességeim, emlékszem régi életek dolgaira, amióta ezt csinálom, és hát szóval ennek nagyon-nagyon sok szép vonzata van, és megnézzük, hogy akkor akiknek az energiáját most itt látjuk, ők hogyan állnak. Persze vannak ilyen szakaszai az emberi megélésben, hogy együtt vannak, aztán szakítanak, aztán megint együtt vannak. Ennek megvan a logikus oka, kiszámítható is ráadásul. Tehát, hogyha tudjuk a háttérinformációkat, hogy mi miért történik, és akkor tudni fogjuk, hogy mikor mi következik, és akkor már nem fog olyan fájdalmas lenni. Szóval azért mondom, hogy az én tudásom alapján én látom előre mindig azt, hogy mi történik. Mondjuk nem csak az ikerlángban, hanem az élet más dolgait is látok előre, egyre élesebben. Nem mindig kellemes, de azért nagyon-nagyon különleges érzés. Nem vagyok különleges, csak az a különleges érzés, hogy ilyenre méltó vagyok. Na mindegy. Szóval akkor nekiállunk megnézni, hogy mi ez az ikerláng kapcsolódás. Az én nézőpontom szerint mindig egy férfi és egy nő. Ennek is megvan az oka, hogy ez nem lehet másképp, csak így, hogy miért így van, annak nagyon-nagyon hosszú története van, és erről nagyon keveset beszélnek, illetve senki más nem beszél erről, még nem hallottam, hogy honnan ered és hová vezet ez az egész. Ez mindebből fakad az is, hogy férfi és nő lehet csak és kizárólag. Na nézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg az ő kapcsolódásukról jelenleg. Lássuk. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg az ő kapcsolódásukról. Úgy tűnik, hogy most egy olyan időszakban vannak, amikor nem nagyon találkoznak, illetve a találkozások minősége, miensége átalakult. De inkább az első verziót érzékelem itt, hogy nem találkoznak. Legalábbis a múltnak a megélései szerint. Ezt, ahogy én szoktam mondani, hogy és itt ez már kapcsolódik az én ismereteimhez, hogy az égiek, mivel ez az egész találkozás, ez az egész kapcsolódás és ennek a folyamata teljes egészében égi irányítás alatt áll. Mi emberek a szabad akaratunknál fogva ennek az idejét elnyújthatjuk és lerövidíthetjük, ez csak is kizárólag rajtunk áll.
de az, hogy mi és mikor történik, vagy hogyan történik, az megvan mondjuk így előre koreografálva, és ezt intézik a föntiek, hogy mikor érünk el olyan pontra, amikor nekik közbe kell avatkozni, amikor nem, mikor van az, amikor különváltan kell lenni, amikor találkozni kell, és akkor ez most egy olyan állapotot ír le, ahol ők nincsenek együtt, vagy, mint ahogy mondtam, ha együtt is vannak, akkor megváltozott a találkozásaik minősége, és itt is azt mutatják, hogy a sors, illetve a jó szerencsére várhatnak néhányan, vagy mind a ketten, vagy csak egyik, hogy majd a sors az majd hozza. De mint mondtam, tehát, hogy itt ennek megvan a maga törvényszerűsége. Ez úgy fog történni, és ezt lehet, hogy így nem hisszük el, de az egész, mint ahogy az egész életünk is meg van tervezve, ugyanígy megvan ez is tervezve, és ebben sem kell hinni, én hiszek benne, és én bebizonyítva látom minden nap, úgyhogy csak ezt tudom nektek tolmácsolni, amit én hiszek, amiben én hiszek és tudom, vagy látom a történéseket, de nézzük a halált, hogy mit tudhatunk meg itt a változásról. Lehetséges, hogy itt a változást az hozta, hogy valamelyikőjük párkapcsolatban van, és ott vagy mind a kettő esetleg, de inkább azt érzékelem, hogy az egyikőjüknél valami nagyon nagy bosszúság történt, valami nagyon nagy vita, vagy kiderült ez a kapcsolódás, vagy valami más kapcsán lett veszekedés, mondjuk így, és ennek lett az egyik következménye, vagy ennek lett a következménye az, hogy mondjuk ez a kapcsolat lett háttérbe szorítva. Itt kérünk most a látogatásra. Nagyon gyakran találkozom azzal, és amit itt mutatnak a lapok, hogy a női fél, a női pár, ékelláng pár, az fél attól, hogy tovább folytassák ezt a kapcsolatot, fél attól, hogy a férfi ikelláng az nem fogja őt választani, hogy becsapja, hogy újra és újra nem azt csinálja, és újra nem úgy reagál a dolgokra, ahogy ő szeretné, de ez csak alacsony tudatszinten éli meg így az ember, amikor már megérti, hogy itt ez egy sokkal nagyobb ívű dolog, mint amit ő pillanatnyilag gondol, akkor utána ezeket már, mikor átlátja, akkor már egészen más szemszögből tudja nézni. Tudjátok, van a taróban az akasztott ember lapja, és annak szokták úgy mondani a magyarázatát, hogy egy másik, egy magasabb szemszögből kell ránézni a dolgokra. Na hát én is erről beszélek, meg kell ismerni mindig mindennek a mögöttes részét, a kialakulását, a célját, a háttér dolgokat ahhoz, hogy aztán egy magasabb szemszögből tudjuk már ránézni. Mert amíg nem tesszük bele ezt az energiát, hogy kvázi megtanuljuk azt, hogy miről van itt szó, megértsük, és van, akinek ez mondjuk első elmondás alapján sikerül ez a megértés, van, akinek sokszor kell elmondani különböző módokon, mire megérti, de amikor megérti, akkor rájön arra, hogy itt nem erről a félelemről van szó ebben a kapcsolatban.
akkor, amikor már nincsen ilyen félelem, például egy ikerláng kapcsolódásban, nincsen a női félben ilyen félelem, hogy a másik fél hogyan fog, tehát a férfi ikerláng hogyan fog reagálni, hogy még mindig nem fog közeledni, még mindig ezt így fog viselkedni, ahogyan régen. Tehát amikor ő már ezen túljut, tehát megvan a megismerése, akkor innentől kezdve őt ez már nem viseli meg annyira, mint korábban. És sőt, egyetért azzal is, hogy tudja, hogy mit csinál a társa. És ehhez nem kell együtt élni, hogy ezt a változást, illetve ezt a fajta átalakulást és a dolgok történésének menetét megértsük. Tehát ez nem kell elválni, megszakítani egy kapcsolatot. Ez a szakasz még bőven arról szól, hogy ahol éppen vagyok, ott értsem meg ezeket a dolgokat. És itt most arról van szó, hogy ő még nem érti. És vágyik arra, hogy történjen csoda. Vágyik arra, hogy majd beavatkoznak az égiek, de gyakran azt is látom, hogy emberek imádkoznak, és olyan emberi dolgokért imádkozunk, hogy jaj, hogy legyen, hogy nekem sikerüljön a vizsgám, meg ez legyen, meg az legyen, mint amikor, ez olyan, hogy az angyalokat, vagy az égieket mi úgymond olyan dolgokra kérjük, ami számukra nagyon alantas. Tehát ők nem azért vannak, hogy a mi kívánságainkat teljesítsék. És itt is egy ilyenfajta kívánságot érzékelek, de valójában nem ez lenne a feladat, hogy mi azért imádkozzunk, hogy jaj, teljesíts már ezt a kívánságomat, Uram, hát akkor ez egy dzsinn lenne, aki a lámpás szelleme, meg az aranyhal, aki kívánságot teljesít, de itt nem erről van szó. És ameddig ezt így nem csináljuk meg, addig mindenki szenved, mindegyik fél, nem csak ők, hanem ketten, hanem a környezetük is, mert meg tudja őket viselni ez az egész. Na de megnézzük, hogy egyébként mit gondolnak egymásról, a gondolataikat kérdezzük most meg ennek a párnak, kettőt kérek, mit gondol a férfi ikerláng a nőről. És a nő a férfiről. Láthatóan a férfi azt gondolja, hogy a nő mellett ő megtalálja az otthont. És azt az otthont, azt a intimitást, azt a melegséget, és az intimitást itt most nem kifejezetten a testi dolgokra értem, tehát hogy ők testileg jól kémia működik, hanem azt az intimitást, amikor úgy megmerek nyílni a másiknak, elmerek mondani neki mindent, mert tudom, hogy ő mindent is megért. És a legnagyobb tanítás ebben a kapcsolódásban az a szeretet, amit úgy szokták mondani, hogy a feltétel nélküli szeretet, de a feltétel nélküli szeretetről is borzasztó rossz fogalmaink vannak. Azt hisszük, hogy a feltételek az, hogy nem szabok feltételt, hogy ő mikor jön, meg megy, meg hogy mit csinál. A feltétel nélküli szeretet az valójában egyedül a teremtő képes erre. Tehát ő az, aki feltétel nélkül szereti az embert. Vannak elvárásai az emberekkel kapcsolatosan, de ő minden hibánkat és bajunkat megbocsát, és mindig szeret, függetlenül attól, hogy jót vagy rosszat teszünk. És a feltétel nélküli szeretetben az is benne van, hogy tiszteljük magunkat is. Tehát magunkat is szeressük feltétel nélkül. Ne gondoljuk azt, hogyha
nem elég szép az arcunk, vagy az orrunk, akkor az attól mi nem vagyunk szerethetők. Tehát, hogy értjük, tehát a testi dolgainkat úgy, ahogyan megteremtettek bennünket, úgy kell elfogadni, úgy kell szeretni, mert ha nem szeretjük, akkor az már feltételeket szabunk ahhoz, hogy mi hogy lennénk szerethetőek. Ez is a feltétel nélküli szeretethez tartozik, mert a feltétel nélküli szeretet egyetemes, mindenkit szeretek egyformán. Hát persze nem egyformán, mert az ikerlángot jobban, de azt azért mások miatt. De ez a feltétel nélküli szeretet valódi háttere. És az a feltétel nélküli szeretet, amikor mindent, kivétel nélkül mindent csak szeretetből csinálok, és nem muszájból, és nem azért, mert pénzt kell keresnem, hanem ott már átmerem adni magam ennek a szeretetnek. Na azért mondom, hogy egyedül a Teremtő képes erre a szeretetre, mert azért szerintem ez olyan utopisztikus dolog, hogy mi ilyenből tudjunk élni, de ettől még ez elméletileg így van. Na megnézzük, hogy mit jelent itt akkor ez a szerelem lapja az ő részéről, a férfi részéről. És a házat is kérek. Mint ahogy mondtam, hogy megtalálja nálad melletted, vagy hát a női fél mellett megtalálja a biztonságot, az otthont, és ahol nem a pénz az érték, ahol nem az számít, hogy most nekem van-e valamim. És a szerelemnél is, még akkor is, hogyha szomorú, akkor is, hogyha nem úgy nyilvánul meg, és távol vannak egymástól, és még akkor is, amikor nem biztos, hogy betartja az ígéretét, akkor is azt érzi, hogy ő szeretve van. Na ez az, amit például egy ikerláng, mind a kettőnek meg kell tanulnia, a fejlettebb ő hamarabb, fejlettebb fél ő hamarabb meg tudja ezt tanulni, hogy úgy is szeretem a másikat, hogyha, amit az előbb is mondtam, hogyha ő sorozatosan hibázik. Mint ahogy a gyerekünket is szeretjük, hogyha hibázik sorozatosan, akkor is szeretjük, mert a gyermekünk, és itt meg az a ikerláng társunk, aki teremtett világban csak egy van. Na és a női félnél nézzük, hogy ő mit gondol. Hát ő azt gondolja, hogy itt folyamatosan változnak a dolgok, folyamatosan jön meg, megy a férfi. Ez megint arra utal, amit az előbb mondtam, hogy ő nagyon csak emberi, földi szinten, földi síkon nézi ennek a kapcsolatot, ezt a kapcsolatot, ne nézzük a váratlan örömöt. Időnként azt hiszem, hogy ő vissza is tekintget a múltba, mert régen lehet, hogy másképp élte meg lelkileg, és lehet, hogy nem kellett vitázni azért, hogy azt kapja a másik féltől, amit ő szeretett volna, de ez, mint ahogy az legelején mondtam, ennek az egész ikerláng kapcsolódásnak a dinamikája, a mozzanata, az minden ki van előre dolgozva, patika mérlegen kimérve, hogy meddig lehetnek együtt, mi az, amikor szétválasztják őket, mi az, amikor összeengedik, és ez például az, hogy persze régen sokkal jobb volt, az azért volt, mert ott ennek volt itt a helye és az ideje, és vágyjuk vissza
az állapotod, de valójában, amikor már magasabb szintre jut a tudatosabb fél, akkor megérti és másképp vágyja vissza, illetve nem azt vágyja vissza, hanem azt az állapotot vágyja, amit lehet, amit el lehet érni, hogy azt minél hamarabb elérje, és ehhez nagyon nagy önfegyelemre van szükség, ez kétségtelen is, nem mindenki képes rá, de itt azt látom, hogy itt a női félben van több kétség, mint a férfiban. Na nézzük akkor, milyen érzések vannak bennük. Milyen érzéseik vannak. Milyen érzéseik vannak egymás iránt, kettőt kérek a férfi, mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Hát a férfi úgy gondolja, hogy a nő kommunikációja az nem biztos, hogy segít neki, nem biztos, hogy előre mozdítja a kapcsolatukat. Na, nézzük az özvegyasszonyt. És az üzenetet is. Na most nagyon fontosnak gondolom azt, és gyakran elmondom, hogy a tudatosabb fél, aki előrébb jár, és többet tud mondjuk egyik ellenkapcsolódásról, meg egyébként is bármilyen kapcsolatról. Nem feladatunk az, hogy mi megmondjuk a másiknak, hogy mi az, amit ő rosszul csinál. Nem fogja elfogadni tőlünk, ráadásul a kapcsolatot is megmérgezzük, és itt is erről van szó, hogy a férfi úgy érzi, hogy a nő olyan dolgokról beszél neki, aminek se eleje, se vége, se füle, se farka, és régen azért jobb volt, amikor nem ezt csinálta. Tehát az érzéseiben, amellett, hogy ott van az a otthonosságérzés, amellett azt is érzi, hogy most a nő a jelenlegi viselkedésével hát nem, hát próbára teszi az ő türelmét. Miközben a nő meg azt éli meg, hogy a férfi hátat fordít ennek az egésznek, és nem foglalkozik azzal, hogy ő mit szeretne. Hát ez egy ilyen tipikus női megnyilvánulás, és most ezt én is nem is mondanám tovább, hogy mi ez. A lényeg az, hogy ő elégedetlenkedik a férfival, és ezt ennek hangot is ad. Na, nézzük az özvegy férfit. És az bosszúságot is. Elképzelhető, hogy a férfi az otthoni problémákra hivatkozik, vagy a munkahelyi problémákra, amelyek szinte mindig felütik a fejét, mert hogy az a fájdalom mozgató rugója legtöbbször, hogyha ezekbe avatkoznak be a föntiek, és a női ikelláng pedig azt gondolja, hogy mindig erre hivatkozik, és hogy biztosan hazudik, és nem is úgy vannak a dolgok, de meg kell nyugtassalak, hogy úgy vannak, meg még újabb, mert, mint ahogy mondtam, mindenkinél beavatkoznak a családi és a munkahelyi problémákba, hogyha nem jó irányba változnak, még hogyha lassan is, tehát hogyha már érzékelik, nagyon-nagyon finom érzékelőjük van hozzá az égieknek, amivel érzékelik, hogy jó irányba halad-e a dolog, de ha picit jó irányba is halad, még ha lassan is, akkor is ezek a problémák nem jelennek meg, de ha nem jó irányba halad, akkor pedig csőstől, tehát több is jön egyszerre, és ez nagyon jó iránymutató, hogy most hogy amerre haladunk, az jó, összhangban van-e az égi akarattal, vagy sem. Na nézzük akkor, hogy
mire számíthatnak ők, hogyan fejlődik a kapcsolat, hogyan változik a következő 1-2 hétben, ez az ikellán kapcsolódás hogyan változik, hogyan alakul. Lássuk, lesz-e változás, ugyanis az égi energiák most nagyon ilyen érzelmi változásokat erősítenek, támogatnak. Na, még egyet, igen. Hát lesznek változások, és ezt nem mondom azt, hogy békességben fogják megélni, sokkal inkább azt látom, hogy ez sok esetben vitába torkollik, sok esetben szemrehányásba, számonkérésbe is akár. Na most nézzük itt a bosszúságot. És a féltékenységet. Mert lehet, hogy azért, mert hogy nem akarnak változtatni, vagy egyikőjük nem akar változtatni azokon a dolgokon, amit a másik szeretne, amit a másik úgy gondol, hogy azt úgy kellene, és így itt nem is akar valójában semmit. El is bizonytalanodhat akár mindkettő az, hogy mit akarok én ettől a kapcsolattól, miért vagyok én még itt benne. Szóval rengeteg kétség várható a következő időszakban ezzel kapcsolatban, mármint a kapcsolódásukkal összefüggésben. Lehetnek olyanok is, akik azt gondolják, hogy csak beképzelik az egészet. Még az is lehet, hogy igaz, de az is lehet, hogy nem. És ha nem, akkor csak tovább gyűlik a baj. Én köszönöm, hogy itt voltatok, vagy itt vagytok és megnézitek. Mindenkit arra biztatnék, hogy ha úgy érzi, hogy ő neki egy olyan elszakíthatatlan kapcsolódása van valakivel, amit ő maga sem ért, akkor keressen mindenképpen. Most az 50%-os akció keretén belül igazán nem nagy áldozat az, amiből megtudhatja a dolgokat, és lehet, hogy nem fog tetszeni, vagy fogjátok érteni, de ha beszélünk, akkor mindent át tudunk beszélni, mert ugye például a webes ikellánk az egy több órás beszélgetést is tartalmaz, ahol mindent újra át tudunk beszélni, vagy hát a nagy részét tisztába tudjuk tenni. Úgyhogy én javaslom, hogy itt ne álljatok meg és várjátok a csodát, mert nem fog jönni. Elvesztegetitek az életeteket. Olyan csodáktól estek el, amiről fogalmatok sincs pillanatnyilag, de nem mondom, hogy ezt ingyen adják. Semmit nem adnak ingyen az én véleményem szerint, és a lustaság az nem a teremtő csapatához tartozik, mint fogalom, tehát ott a lustaság az nem játszik, addig egy másik csapatban vagyunk, amíg a lustaság uralma alatt állunk, de én javaslom, hogy próbáljátok indulni el, nem mondom, hogy holnap után sikerül megváltoztatni az életet, de nagyon gyors változásokat láttam már, amikor így hirtelen átalakulnak és megértik a dolgokat. Szóval én mindenkinek azt kívánom, hogy ezt megélje, mert utána sokkal szebb lesz, nem rózsaszín lesz a világ, hanem olyan fényes, amikor megértjük, hogy valójában tényleg fényes a világunk. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe, amit gondoltok. A lájkokat és a egyéb interakciókat is köszönöm, a hype-ot is.
emlékeztetlek benneteket a hálára, nagyon fontos, és ez nem csak ikerlángoknak, mindenkinek nagyon fontos, hogy minden nap találjunk valamit, amiért hálásak lehetünk, mert minden nap van olyan, amiért hálásak lehetünk, és ezzel tudjuk segíteni, ha máshol nem, ezzel tudjuk segíteni az életünket, és a környezetünkét, a kapcsolatunkat, mindent. Mert a hála az viszont a teremtő csapatának a különlegessége, hogy ők hálásak, tehát hogy így ez alapján is lehet választani, hogy most a lustaságot, vagy a hálát, a haragot, vagy a hálát választom. Köszönöm, ha megkerestek a leírásban található elérhetőségeken, és ott találtok minden mást is, a 50%-os, a féláras kuponkódot is, és a leírásokat is, a blogbejegyzésről, a karmaoldásról, ami mind hozzá segít bennünket ahhoz, hogy jobban éljük meg az életünket, és a szeretteink is jobban tudják megélni a sajátjukat. Mindenkinek minden jót kívánok, amíg találkozunk újra. Sziasztok!